Üdvözlök mindenkit a Citadelláról, mint láthatjátok, már itt van a kereszt. Mikor legutóbb itt jártam, még le volt takarva, de a hírekben már biztos hallottatok róla, hiszen pár hete már látható. A háttérben pedig az ország legnagyobb lobogója, amit még 2022. március 15-én helyeztek ki ide. Mai napon körbe fogom járni itt a Citadellát, nagyon jól állnak már a munkálatokkal, hamarosan, hát fél éven belül átadják, és utána pedig még lemegyek majd a Gellért fürdőt, a Gellért szállót megnézem, hiszen ott is zajlanak a munkálatok, bezárt a fürdő is, megnézem az épülő luxus lakásokat, és a végén még az MCC-től és a Matthias Corvinus kollégiumot is megnézem, hiszen hamarosan kezdik építeni az új főépületüket. Itt pedig láthatjátok, hogy itt lesznek majd egyébként ilyen virágok, vagy valamilyen növények, lesz egy ott is, meg egy itt erre is, tehát összesen ez a két rész lesz, és ugye itt ránézésre már minden el is készült, de azért hátul még dolgoznak, főleg az utakat csinálják, úgyhogy meg fogunk nézni most mindent, hogy is állnak pontosan. Itt a kereszt, ott a lobogó. Nagyon szép itt már minden, gyönyörűek a falak. Picit csúszásban vannak, hát egy 3 évvel kb. De a lényeg, hogy most már szerintem 2026. március 15-én fogják átadni. Májusban osztottak meg róla képeket, hogy belül már hogy is néznek ki a dolgok, azt beraktam a legutóbbi videómba is, de most is berakom, hiszen azok tényleg nagyon jó képek, én meg oda nem tudok bejutni. Lesz ott egy szép park, lesz tó is, lesz kiállítás, és hát még magasabbról csodálhatjuk meg Budapestet. Nagyon szép lesz. Újdonság, hogy oda került egy ilyen kisebb kerítés, ilyen talán 40-50 centi lehet, olyan fekete kis kerítés, mutattam közelebbről is. Hát az korábban nem volt ott. Úgyhogy az is most már elkészült, ez itt egy újdonság. De majd ezt közelebbről is meg fogjuk tudni nézni. Most is nagyon szépek a virágok, és most is dolgoznak ezen, de az építkezés itt van mögöttem, és láthatjátok, hogy már itt is lassan elkészül az út, ilyen kis kockaköveket raknak ki végig. Még a csatorna itt nincs teljesen megcsinálva, de az út már nagyjából megvan. A fal az ott is végig szép, már meg van csinálva, úgyhogy már tényleg csak ilyen kisebb dolgok vannak. Azért van így nyilván így letakarva, ez rátéve itt a kövekre, mert gondolom még járnak itt ilyen nagyobb teherautókkal, és hogy ne tegyék tönkre a köveket. De tényleg látszik, hogy most már jól alakul a dolog, most már tényleg közel lehet az átadás. Itt az volt kiírva egyébként, hogy 2025. december 31-re adják át, bár már 1000-szer átmatricázták, hát mondom, szerintem az 2026. március 15 lesz. Itt pedig látható a képek, ilyen lesz belülről, itt a lépcső például, lesz ugye a kiállítása és a magyarok szabadságküzdelmeiről. Ez a lépcső is már teljesen kész van, ahogy az előbb láthattuk. Szobor mögött. Itt innen még magasabbról lehet majd szétnézni, ott lesz a víz is, mögötte lesz a park. Itt pedig a Gellért hegy története látható, jó régről, de igazán izgalmas 1849 után lett, ugyebár a szabadságharc leverése után, hiszen akkor épült fel ez az erőd, de erről már sokszor beszéltem, elmondtam már a történetet a korábbi videóban, mikor itt jártam, úgyhogy most ezzel nem fárasztanálak titeket. Itt is zajlanak már a munkálatok, hamarosan ezt is szépen itt elsimítják, és utána ide is rakják le a kockaköveket, amik ott vannak már egyébként hátul egy rakás, úgyhogy itt is hamarosan jön az, már csinálják a szegélyeket. Tényleg már csak ilyen kisebb munkálatok vannak, és szerintem belül is már elkészültek. Hát látván azokat a májusi képeket, most arra már kész kell lennie belül. Íme közelről ez a kis kerítés, hát ilyen korlát, hogy az emberek ne essenek le. És itt pedig a járda már el is készült azokkal a kis kövekkel. És majd ilyen lesz ott az út is, és gyönyörű a fal is. Láthatjátok, hogy nagyon szép lett, hát ugye nagyon rossz állapotban volt már, úgyhogy jó, hogy most így néz ki, öröm ezt látni. Itt lesz majd egy szemetes is. És itt lesz a másik lépcső, amit mindjárt meg is mutatok. Arra. Íme itt lett megbontva még az erőd, ez itt a másik lépcső, itt lehet majd szintén bemenni. És maga az erőd rész az teljesen készen van, csak itt előtte kell még az utat megcsinálni. És tulajdonképp utána át is lehet adni. Itt pedig szintén egy csodás kilátás nyílik a városra.
Mielőtt megnézném a további építkezéseket itt a Gellért-hegyen, még egy pillantás itt a városra. Ráközelítek itt a Budai várra, jól látható, ahogy épül a József főhercegi palota, a Honvéd főparancsnokság. Hát ugye egy-két hét múlva meg fogom nézni is a Budai várat, úgyhogy akkor alaposabban megnézzük, hogy mennyit haladtak az elmúlt 3 hónapban. Citadellát ezzel körbejártam, úgyhogy akkor most jöjjenek a további építkezések itt a Gellért-hegyről. A Gellért szálló felújítása már folyamatban van legalább fél éve, lehet, hogy több is, viszont most újabb fázisba ér a felújítás, és most bezárják a fürdőt is. Úgyhogy október 1-én, amikor ez a videó kimegy, már zárva lesz a fürdő, hiszen október 1-től bezárják. És hát legalább 2,5 évig, de lehet, hogy 3 évig is zárva lesz. A felújítást követően ez egy igazi luxus szálloda lesz, majd a túloldalon a Lánchídnál lévő Gresham palotával akar versenyezni, és voltak gyönyörű terek is itt a Gellért szállóban, amik már rég elvesztek, na azokat is rekonstruálják, azok is újra láthatóak lesznek, már akik bejutnak majd ide a hotelbe, mert hát nyilván nagyon drága lesz. És most is zajlanak a munkálatok. Íme a Gellért fürdő, és itt pedig újabb építkezés veszi kezdetét, már múltkor is említettem, mikor júniusban itt jártam, azóta picit már itt le is takarították a terepet, úgy látom 2 fát kivágtak, de ahogy elnézem, rá is fért, azt tényleg ki kellett vágni, és itt 32 új lakás fog majd épülni, tehát nem túl sok, de ezek is szerintem elég drágák lesznek, még egyelőre túl sok információt nem tudni róluk, hiszen az építkezés is csak most fog kezdődni. Itt egyébként eredetileg a gyermekmedencéi voltak a Gellért fürdőnek, látszik is, ott hátul a nyomai még megvannak, de az már 2008-ban bezárt, és 2014 és 2021 közt még működött itt a Pagony szórakozóhely, de azóta semmi. Itt épülnek azok a luxus lakások, 12 darab mindössze, és még mindig van 3 elérhető lakás, úgyhogy aki szeretne itt négyzetméterenként 5 millió forintot kiadni, íme, itt vannak a lakások. Már szinte teljesen el is készültek, bár egyébként csúszásban vannak, de most már tényleg ránézésre kívülről teljesen kész van, még apró munkálatok vannak hátra. És hogy kifizeti azt az elképesztő árat, az elvileg igazán prémium minőségű lakást kap, és csodálatos kilátást. Az utolsó állomás pedig a Matthias Corvinus Kollégium új főépület. Tehát itt volt a régi is, csak azt elbontották, és ahelyett építenének egy új modernet. A bontás már teljesen megtörtént, és látjátok a látványtervet is, úgyhogy most akkor be se kell raknom. Végig kirakták látványtervekkel, ez múltkor még nem volt itt. Szóval ez fog ide felépülni. Volt erre egy tervpályázat, és ez lett a nyertes, ezt valósítják meg. Tudom, eléggé vitatott. Szerintem elég egyedien néz ki. Talán éppen ezért annyira vitatott, mert valaki vagy nagyon szereti, vagy nagyon utálja. Hát igen, végig rakták látványtervekkel itt is, meg arra is van egy csomó. Építkezés egyelőre még nincsen, de az nincs is kiírva, hiszen ezen a táblán is csak a bontási munkálatok vannak igazából, amit júniusra kellett befejezni, és júniusra szerintem be is fejezték, mert akkor jártam itt, és akkor már tényleg a legvégén jártak. Ennyit lehet innen látni, szépen eltakarítottak, és remélhetőleg hamarosan belekezdenek az építkezésbe. Köszönöm, hogyha megnéztétek ezt a videót, és ha tetszett, kérlek nyomjatok egy lájkot, és iratkozzatok fel, ha még nem tettétek. Legközelebb valószínűleg a 7. kerületből fogok jelentkezni, ahol megnézem például az új Magyar Építészeti Múzeumot is, hiszen talán már elkezdték építeni. Úgyhogy onnan jelentkezek majd. Sziasztok!